Sziasztok, Hiti vagyok, és ez egy újabb videóm, gameplay videóm. Van egy társam, Székelyföld egyik nagy hadvezére, Attila. Sziasztok, sziasztok! Across the Line nevezetű mappot fogjuk nektek most megmutatni. Egy 3v3 pálya. Itt láthatjátok, hogy a térképen mind a két fuel pont észak és délen van. A lényeg az egésznek, hogy mindig a közelebb lévő fuel pontotokat húzzátok be és azt tartsátok. Eléggé nagy hazárdjáték az ellenfél fuel pontját lehúzni szerintem. De hogyha sikerül, akkor gratulálunk hozzá. Mi a véleményed, Attila? Abszolút egyetértek ezzel. Mindig, tehát nem jó túl nagyot akarni szerintem ebben a játékban. Tehát az ilyen túlterjeszkedés, azt mindig könnyen lehet büntetni. Én például, amikor játszom, akkor szoktam örülni, ha az ellenfél túlterjeszkedik. Távolabb is van, nehezebb nehéz utánpótlást küldeni, könnyen meg lehet flankelni, szóval Közben nem, azért nem indítsuk el ajánlom. a videót. 3, 2, 1 és 10, 11, 12, 13 nálad. 13, 14, 15, 16, 17. Nagyon jó, elindult a játék. Annyit szeretnék nektek mondani még, hogy ugye kijött most a novemberi patch, és ezzel kaptunk két commandert két oldalon. Ez az egyik, az amerikai oldalon, ez a... mi a neve? Heavy Cavalry, Igen, igen. Ebben van nehéz lovasság. igen, ebben van egy M26 Pershing tank és egy Ranger. Ugye a Pershingből csak egyet tudtak lehívni, ami tank és gyalogság ellen is egyformán használható egyelőre. Még a Rangerök közelre tudnak nagyon szépen darálni a Thompson fegyverekkel, ha fel vannak szerelve. Igen, úgy érdekes, az a Pershing tank olyan, mint egy ilyen teljesen, mintha egy keveréke lenne az a játékban lévő tankoknak, tehát olyan gyors, mint egy Sherman, szinte Olyan, olyat lő, mint egy Tiger Ace, szinte. igen, és azért azt valljuk be, hogy a tornya is úgy forog, mint egy Jacksoni. Tehát nagyon gyorsan. Igen. Láthatjátok, hogy éjszakor rögtön nyomultunk rá a fuelre, tehát hogy ez volt közelebb hozzánk, egy kicsit változtatok majd a képbeállításán, így. És akkor éjszakon feltűnt itt egy Vickers. Itt ez a játéknak a borsa, hogy mi azért beszélgettünk a többiekkel, itt anarchistával és Phantom Zsolttal. És azt beszéltük, hogy fullát megtartjuk, én megyek a Luftwaffe szuplira, és akkor a fiúk ugye mivel két OKV van a csapatunkban, ezért én fogom hozni a szuplit. Tehát Luftwaffe szuplira fogok majd menni. De közben nézzük a játékot. Ugye itt éjszakon ez a Vickers itt csípi a szemünket. Próbálkozik. Igen, ha bár elég gyenge van használva az a Vickers. Igen, azért azt Túl jegyezzük meg. közel van. Igen, és azt hiszem a MP40-es van a Sturmtigerek, a Sturmpionereknek, hogyha nem tévedek. STG 44-esük van. Ja, STG-nek. Na, és az meg átlő a Vickersnek. Mármint az Universal Carriernek a páncélján. Igen. Úgyhogy igen, meg kapott egy Squad Wipe-ot is éppen. Igen, itt pont azt mutatom, de azért menjünk le délre gyorsan, mert itt egy Scout Car feltűnt a szovjet oldalon, ami ugye az OKV-nak a nagy ellenfele. És be van még hozzá pakolva egy Penal Battalion is, hogy azért teljes legyen a képgyilkolás szempontjából. Igen, itt Dávid valahova máshova figyel, azt hiszem, mert halálba küldi. Igen, ott éjszakon a Dávid kilőtte azt a kis autót. Tehát az volt itt a probléma, hogy átjött éjszakra, mert mondtuk azt, hogy az ott elkezd lángszórozni, ugye. Ott az a két MG nagyon pillanatok alatt el tudna vérezni. És József Sztálin pedig nagyon kegyelmesen bánt azzal a hazarohanó Volksgrenadierrel, azzal az egy személlyel, mert simán le tudta volna vadászni. Ilyenkor jó üldözni az ellenfelet, mert igazából nincsen semmi, ami megállíthatta volna ezt a plánukát. Hát csak a bázison a 20 mm-es flakok, ugye, maximum. Igen, de addig lelőtte volna, szerintem simán. Vagy legalábbis ilyenkor jó egy esélyt adni, mert az OKV-nek nagyon nagy érvágás, hogyha elveszít egy osztagot még a játék elején.
Igen, azért itt láthatjátok, hogy itt nem nagyon remekeltünk a pálya elején, mármint a játék elején, tehát hogy itt azért vettük fel a fonalat, elég lassan vettük fel. Én amondó voltam itt a full részükön, egy bunkit le kell tenni mindenképpen. És azt beszéltük, hogy combosodjunk meg, tehát hogy full szinten is, tehát hogy addig tartsunk ki ugye a midgame-ig, úgynevezett midgame-ig, hogy a full le tudjam dobálni nekik. Igen, itt közben figyelem, hogy József Stalin igen bátran, igen sajátos stratégiát alkalmaz. Tehát rögtön két clown kárt épít, és hozzá még egy fuel vagyis egy ilyen kis benzines épületet. Igen. De itt azt a scout kárt itt megtámadta a Dávid. Egy elég erős bobot hozott össze közel távolra. De Igen, azon mert kívül, Dávid nagyon jól tudja, hogy nincsen nehéz géppuska, ami lefektethetné az embereit, hogy ilyenkor tényleg jó beszaladni. igen, de hát azért látod, hogy itt a pennalok azért lángszóróval, Igen. meg a scout car, az a két scout car, az ott nagyon szépen küldi Igen, a... lehet, hogy nem számított a másodikra. És ez Igen, lett a mert veszte. csalizott egy adagot szerintem itt az Josif. Igen, ez valóban ritkaság, hogy valaki két scoutárral kezdjen. Igazából meg kell nézni, hogy Stalin elvtársunk milyen commanderre megy, mert általában én azt szoktam, hogyha mondjuk sok trupot akarok lehozni, akkor lehozok két scout kárt, mert az kihozza a két commander pointot. Tehát Aha. azzal kapcsolatban én amondó vagyok, hogy inkább feláldozz ezt a két egységet, hogy tényleg erős gyalogsággal tudjál jönni. De hát ugye ez én vagyok. Azért a pro játékosok úgy vigyáznak minden egységre, mint a aranyra. És igen, itt láthatjuk is, hogy a Stalin választott egy T-34-85 és egy IS-2-es kombinációt. Igen, amivel hallgatja a rádiót, vagyis tudja, hogy milyen egységeket hoztok ezután a pályán. Külön érdekesség azt hiszem az, hogy az oroszok nemrég vetettek be egy olyan fegyvert, amivel meglették az amerikaiakat is éppen a közel-keleten. Nem, az a... Az összes, tehát olyan erős elektromágneses impulzusokat bocsát ki, hogy az ellenség radarját és elektronos Megbolondítja. fütyjeit, drónokat teljesen tönkreteszi. Igen. De kanyarodjunk vissza a Company of Heroes 2-höz. Igen. Menjünk vissza a második világháborúba. Igen. És lássuk, hogy azért itt Dávid lehozott egy rakétaverfert a két kis kocsira, de hát láthatjuk, hogy azért itt középen és északon azért itt fellángolt a harc eléggé. Tehát itt van ez a két MG itt a csillag mellett azért próbálja fogni a gyalogságot, az ellenfél gyalogságát. Igen, közben Stalin elvtárs elvesztette az egyik scoutkányát, ahogy Igen, ez várható akkor én volt. le vagyok maradva. Hánynál tartasz? 7 percnél. Hopp, akkor várjál, megy. 2, Várjál. 3, megállítottam 5-nél. Jó. Jó. 3, 4, 5. Akkor visszaszámolom. És, Rajta. ja, Megy. 7, 8, 9, 11, 12, 13, Na, most 14. jó lesz. Igen, és én itt éjszakon azért behoztam két scout kárt, mert annyira nem jött nekem a commander point, mondom behozom ezeket feláldozni, pont az, amit az előbb mondtam neked. Csak ugye itt láthatod, hogy egy sniper, egy brit sniper bejött ezzel a nagyon kedves kis kritikás shotjával, de hát mondom én azért azt ott még elkapom. Azt nézzük meg, hogy itt mi fog történni. Ez a két Igen, scout kár. valamiért az a sniper nagyon bátran állott. És most elkezdett hazafutni. Na, Igen, mondom, és szépen leüldözött, gondolom. igen. Tolatva, Igen. ahogy a nagyok, ez az. Igen, nem akartam azt ott eladni. Azért majd egy kis kuriózumot is mutatunk a játékba, majd itt a videó fele, a játék vége fele. Láthatjátok azért, hogy középen itt a fiúk egy elég erős ilyen védelmi vonalat hoztak fel egy bunkerrel és egy 50 kaliberessel. Ugye még nem nagyon alakult ki az, hogy a centrumba vagy melyik frontvonalon fog menni a nagy csata. Hogy azért itt eléggé kóstolgatós szindrómában voltunk itt egymással szembe. És akkor itt válaszként a scout károkra befutott azért egy 6 fontos antitank is. Ugye? Aha.
és a scout károk és az MG kész, akkor még mindig fogják a amerikai gyalogságot. Igen, itt tényleg az volt a probléma, hogy nekem nagyon lassan jött ki ez a 3 commander point. És elkezdtem halmozni, ugye itt manpowerben láthatjátok is, hogy én már lassan 800 manpowernél tartok, és akkor most kezdek el fuel dobatni rögtön. Azt tudhatjátok, hogy MG-vel is tudtok felvenni supply dropot. Ugye ennek a commandernek az a lényege az egészben, hogy 200 manpowerért tudtok lehívni egy ilyen ledobást, amit csak a fuelre vagy a munícióra tudtok ledobni, és fuelből dob nektek 60 darab dobozt, ami 6 darab dobozt, ami 10-et ér, tehát 10 fuel jön be rögtön azonnal. És ugye ezzel tudjátok megelőzni, ezzel a doktrinával azt, hogy nagyon hamar feltűnjön itt egy szövetséges tank, amire nem tudtok választ adni pak formájában. Ugye? Mert a komolyabb játékosok azért szeretik megfenkelni a pakkokat. Itt vagy, Ati? Igen. Hallgatom, meg figyelem közben itt, hogy mi történik középen. Menjünk középen. Furcsa volt nekem a gránát használata ennek a Gete for You nevű játékosnak. Úgy bánt a gránátjaival, mintha túl sok lenne a muníciója az előbb. De hány percnél tartasz? Én 14 másodperc, 10 perc, 16, 17, 18. Jó. Neked egyel megy? Itt a egyik scout Igen, persze. elvérzett. Akkor nálam van egy kicsit lassabb. Igen, elég hanyagul bánik az egységeivel az amerikai. Hát igen, de azért azt valljuk be, ez egy automeccs volt. Láthatjátok, hogy itt a két Sturmpionír, a Zsoltnak a Sturmpionírjai elmentek lehúzni az ellenfél munícióját, mert felépített egy mortár. De mondtam itt az elején, hogy jó lenne azt megcsípnünk, mert az nem túl szerencsés, hogy az ott a bázispontunkra tud lőni, tehát itt a északi putyogtatós épületre. Közben majd azért mutatok nektek egy opciót, hogy én kifejlesztettem a T1-et és T2-t, és csak egy épületet építettem, ugye ezt a scout károknak. Mert ugye nekem itt, tehát nekem a supply doktrinával rendelkező játékosnak nem az ellenfél darálása a feladata, hanem a utánpótlás felhalmozása. Még ennyit szerettem volna mondani. Igen, azért, hogyha megnézzük ezt a játékot, azért annyira nagy blobokat nem találunk. Tehát ilyen 2-3 squados úgynevezett blobok mocorognak. Itt délen ki lehet lőve egy szovjet ilyen légvédelmi kis autó, ugye? Te merre jársz a térképen, Attila? Én éppen azt néztem, ahogy anarchista terrorista ügyesen kilőtte az M5-öst. Igen, közben láthatjátok itt a játéknak ez a úriember, aki behozta a rangeröket, éppen futnak haza. Egy karabinerrel vannak ellátva, még nincsen Thompsonnal felszerelve. Láthatjátok, hogy azért eléggé közel tettük a frontvonalhoz a putyogtatós épületeket. Igen, és a putyogtatós épületeitek mellé, vagyis a Schwerer Panzer Headquarterek mellé rakjátok az Infantry Support Gunokat, ami szerintem az egyik legjobb kombináció még mindig a játékban. Tehát az új patchben megpróbálták agyon gyengíteni az Infantry Support Gunokat, de pár játék után elmondhatom, hogy nem sikerült őket teljesen használhatatlanná tenni. Tehát az, hogy a putyogtatós mellé így, ahogy most éppen középen oda van parkolva anarchista terroristának a pár infantry support gunja, az nagyon-nagyon jó kombináció. Igen, de azért valljuk meg, hogy azért nézzük meg, hogy mennyi egy support gun, tehát még mindig 320. Tehát árba én azt sok hallom érte. Tehát hogyha 1v1-be eléggé necces, itt 3v3-ban azért könnyebb, mert ugye azért itt mi csapatmunkába dolgozunk. Most itt azért annyira nem látszik, mert itt anarchista terrorista tartja fel az összes ellenfelet itt a középső, tehát a centrumba. Láthatjátok is, hogy a putyogtatós épület már lövi is a ráfülmennyeit, akik a support gunra akartak rámenni, szalad is haza.
Nézzük Igen, meg. nekem furcsa amúgy, ahogy az amerikaiak kezelik ezt a helyzetet, mert így egyenként jönnek, mennek, igazából elég káosz uralkodik a szövetséges csapat között, én azt látom így hirtelen. Igen, Mert füstöt se használnak, és folyton futnak neki a középső frontvonalnak, ami tisztán látszik, hogy igazából jelenleg, ahogy ők fel vannak szerelve, az áttörhetetlen. igen, mert mi itt arra mentünk, tehát itt most nem a Victory pontra mentünk. Itt láthatjátok is azért, hogy nekünk a német oldalnak már 330-nál tart a VP pontja. Ugye középen azért egy elég erős védelmi vonal volt, ezért hozta be Dávid a support gunokat. És az volt az egésznek a lényege, tehát hogy kihangsúlyozzam, hogy minél hamarabb tankot akartunk lehozni. Tehát most itt a 14. percnél vagyunk, Zsoltnak 156 muníciója van, és mindjárt megmondom Dávidnak mennyi. Dávidnak 158. Itt majd lesz egy kis pánikkeltés nálunk, bár mondjuk itt anarchista itt már megint lövi a... Igen, magadról nem beszélsz, de azért a te számaid azok eléggé nagy mustaságról tesznek tanúbizonyságot. Igen, Tehát én itt nem nagyon mentem itt előre a csata hevébe, tehát... 1000 manpower és 303 fuel. Igen, Német lévén. kicsit beletekerek, mert megint lemaradtam szerintem. 15.08-nál tartok, 9-10. Igen, én 20-nál. Jó. Akkor én megállítom. És beválok. 23-nál. 18, 19, 20, 21, Indítom mindjárt. 22, 23 mehet. Indítom. Igen. Éppen kilőtték a Kentaur középen. Nem, egy Cromwell-t is kilőttünk azért éjszakon. Ez egy Igen, Cromwell igen, volt. úgy akartam mondani a Cromwell. Igen, tehát hogy én itt arra mentem, hogy minél több legyen nekem. Tehát, hogy én legyek a úgynevezett stratégiai tartalék ebben a játékban. Az szép. Ugye itt láthatjátok, hogy itt a középső csillagot most fogjuk, meg ott az az egy MG-mot azért vitézen 2 embert megölt. Nem, hát én itt nem éreztem annyira magam olyan aktívnak. Itt azért láthatjátok, hogy lejöttek Jägerlight infantrik, amik most a mostani patch óta nagyon erősek távolra. Aha. Tehát mostanában én úgy veszem észre, hogy inkább ezeket a Commander unitokat húzzák fel nagyon. Itt egy szép gránát bedobást láthattunk azért. Igen, és egy squad wipe-ot is. És Igen. most jön a válasz. Igen. Hát nem nagyon érezte meg sajnos. Igen, igen. Közben szerintem nagyon szép munkát végeztek Menjünk le abban, délre, hogy menjünk le így délre. kivéreztetni az amerikaiakat. Igen, gyere, menjünk le délre, mert itt egy T-34-85 feltűnt Josif úrnál. Aha. Megy már rá rögtön is a rakétás Igen, tolókocsi, azt vagy hiszem rá taliska. fog menni ott egy aknára, hogyha nem vigyáz. Ajaj. Igen, ott mondta is a Dávid, hogy aláaknázta. Nagyon okos inkább elütött egy-két embert. Egyet. Majdnem a sajátját. Igen. És ott jön a párduc. Igen, és itt jöttem be én azzal, hogy akkor lehívtam rögtön egy párducot. Igen. Mert mondom, akkor adom én itt a tankos egységeket. Hát nem nagyon Igen. mertem oda előre menni, mert mondom, ott teli van aknázva a pálya, hát egy párduc vesztése, hát annak nem örültünk volna. És már Igen. rögtön jön le a második párduc is. Már Igen, nem készülünk van. tudhattad, hogy a Fog of War-on keresztül, hogy igazából semmi nem vitte azt az Igen. árva T-34-85-öt. Igen, annyit még hagyd mondjak el, itt láthatjátok, hogy a két javító bázisa a fiúknak egymás mellett van. Ez nagyon gyors, nagyon meggyorsítja a javítást. Tehát ezt ajánlom, hogy a csapatban dolgoztok, mindig mondjátok a csapattársaitoknak, még ha ismeretlen is, hogy az OKV-sok mindig egymás mellé tegyék a javító épületüket. Ugye itt akkor befutott a második párduc is. És akkor én amondó vagyok, egy kicsit azért tekerjünk bele, mert itt egy kicsi padhelyzet fog kialakulni egyelőre. Hogy minden mondom, hol állítsad meg. Tűnjön már fel egy-két tank, ne csak a mi oldalakkal a párducok. Jó, dupla sebességgel tekered? 8-assal majd mindjárt mondok egy időt neked. Jó. Jó, 18:33-nál vagyunk. Én 41-nél. 18:41-nél? Várjál. Igen.
Várjál, akkor én jövök. Várjál, ne indítsd el. 39-40, indíthatod 41, 42, Oké. 43. Láthattok, hogy feltűnt itt a fiúknál egy Churchill tank, és rögtön kapott az egyik párducom egy motorsebzést. Már mondom, akkor azonnal sprint haza, mert oda még egy pak befigyel, és akkor jött fel két T-34-85. Láthatjátok, hogy megpróbálják betámadni a két Igen, panzerötös. ügyes, ha bár elég bizonytalan támadás a T-38-aknak. Igen, mert megálltak. Megálltak. Igen, elbizonytalanodtak. És amúgy ilyenkor a játékban ez elég, hogy mondjam, elég demoralizáló tud lenni. Mert könnyen elveszhetett volna az a Churchill, hogyha egy picit agresszíven toljátok. Igen, ott azt vártuk, hogy jöjjenek a fiúk, tehát ez, pont ezért Igen. volt bent ez a két párduc, hogy azért itt fogjuk a fiúkat. Tehát Igen. mondjuk a pak már Igen, rögtön lövi és is. jól fogtátok, mert a fiúk azok el is bizonytalanodtak. Igen, itt azért tudtak volna egy nagyon nagy érvágást csinálni rajtunk, hogyha ez a két párduc itt kivéreztetik. Tehát, Gyönyörű Panzerwerfer próbálkozás tőled. talált is, nem tudom, nem néztem most. Csak 3-at lőtt ki. Igen, de majd annak is lesz foganatja, hogy az ott De lepróbálja. morálisan hatott az ellenfélre. Igen, azért jók a panzerwerferek amúgy meg a katyussák, hogy rögtön hazafuttatják az emberek. Igen. És megindult a Churchill a két párduc ellen, amiknek én az oldalát mutattam, én butus. Igen, és most seggét, ha jól látom. Igen, itt ott volt a panzerwerfer és akkor azzal kezdtem el ott mikrozni, ami nem volt túl szerencsés. És a Churchillre rögtön vonul vissza. Annyit hadd mondjak el, hogy ugye itt kialakította a srác a 3-as épületét, és megcsinálta ezt a specializációt Anvira. Ugye az ad egy olyan pluszt a Royal Engineernek, hogy gyorsabban tudja javítani a tankokat. Ez egy nagyon jó... Ráadásul kap egy Vickerset, ami amúgy nem mellékes. Igen. Tehát, hogy még gyalogoság ellen is elviselhető. Muníció nélkül igazából teljesen ingyen kap valaki egy Vickerset a pályán, ami egy olyan egység, ami ráadásul 210 manpowerbe kerül. Felhívnám a gazdaságosságára ennek a dolognak a figyelmet. Na nézzük, itt azért ez a két T-34-85 itt a pálya közepén próbálkozik egy ilyen support howitzerrel, amerikai oldalról. És megindul a két T-34-85. Ugye? Hát megálltak, nem akarnak jönni. De a Churchill megindult északra, és akkor nézzük meg mi lesz a Churchill-rel, ha ráfut egy aknára. Hát nem Igen. örült neki, úgy látom. De megy tovább előre. Igen, és ott nekem nem volt párducom, ugye? Mert Igen, tovább gyengítették ebben a patchben a Churchill. ami nem gond, jegyezzük meg. Igen, abszolút. És akkor megy a két párduc, mondjuk azt beszéltük, hogy azt már ne nagyon engedjük el, mert veterán egyesen azért ott... Igen, igazából elég kétségbe esett lépés az NFP-től, hogy a Churchill-el próbálta lehúzni a középső pontot. És ott van egy és KT szerintem nem is. számított a királytigrisre. Igen. Igen. Itt éred be a full eldobálásunk, ugye 22. percnél tartunk. És a T-34-85 is azért oda be akart jönni, hogy azért neki is jusson valami. És akkor itt van egy válaszkatyusa is azért a Panzerwerferre. Ugye? Igen, Jackson meg a Igen, azt meg a Firefly a front vonalon, ami egy elég rossz helyezkedés tőlük. Igen, itt a fiúk szerintem egy kicsit vérszemet kaptak arra a Churchill veszteségre. Igen, és még nagyobb hülyeséget próbálnak csinálni. Hol tartasz te időben? 58, 9, 10. Közben tűzben javították a Firefly-t. Igen, azt oda direkt ledobattuk, hogy azért régenek is üresbe került ugye. Dávidnak is Igen. feltűnt egy Tigerrel. És ha jól látom, most szíven fogjátok őket szúrni. Ó, hát ez még csak a kezdete. Na, Ugye a königek azért vonulnak vissza elég rendesen.
Igen, itt úgy néztük amúgy a játék közben, hogy egy igen szép kis tankcsata lesz indulónknak. Itt ez a két párduc itt van, amik megint gyógyulnak sajnos. Tehát nem használtam annyira nagyon jól őket, mert ugye a gyalogos felderítést nem tettem be nekik. És azért itt vannak az Obersoldáterek is. Igen, amúgy ilyenkor nekünk ugye könnyű, mert mi fagak van nélkül nézzük a csatát, de most is például tisztán látszik, hogy tehát a Parducnak van egy nagyon jó tulajdonsága, hogy a leggyorsabb, igazából a leggyorsabb egység a pályán. Főleg azt hiszem, hogy a VET 3-as, igen. A VET 3-as Parduc a leggyorsabb, de így is amúgy a leggyorsabb tank a játékban. És ilyenkor lehet bevetni azt a cseh, hogyha megjárni a jobb oldalt egy-két ilyen aknakeresővel, és aztán meg csinálni egy kurva nagy flanket a párducokkal, levadászni a katyusákat, és teljesen meglepetésszerűen a Jacksonokat. Igen, itt Tehát azért... Na, bocsánat, igen. folytasd. Bocsánat. Ne csak akarom mondani, hogy ha van két párduc, akkor sokszor bátraké a szerencse. Igen, Tehát csak... nagyon jó ilyenkor mondom bevetni egy ilyen jó nagy flank manővert, azt nem tudom magyarul mondják, egy ilyen oldalba támadás. Igen, csak hogyha ezt mond, egy átkorolásra gondolsz igazából. De hogyha azt nézed, az a két párduc azért elég nagy vérveszteség lenne, ha elveszítenénk. Itt azt akarom Igen, mutatni igen. nektek, hogy azért itt egy VET 3-as Skullcar 25. percben még mindig él. Tehát ilyet is régen láttam már, vagy régen csináltam. Én meg igen, amúgy nem mellékes, ezt kevesen szokták használni légvédelemre a Scout Car. De prima. Igen. Ugye itt láthatjátok, hogy délen 2 T-34 85 PH, tehát teljesen fölöslegesen tartja lent, mert ugye semmit nem akarunk ott kezdeni. Itt a centrumba kellett volna ugye bevetni, mert azért, hogyha megnézitek, azért itt van 3 párduc gurul egy König Tiger társaságába. Tehát ez sem Igen, elég. elég ijesztő páncélos Igen, hadosztály. mert itt az a Jackson meg ez a Churchill nagyon nem tetszett nekünk, és akkor befutott egy Pershing is a mapra, itt a 26. percben lassan. Ugye? Hát nézzük meg, hogy mi fog ebből kisülni. Itt van 2 Tiger, 3 Pardus. Párduc. Igen. Hát készültünk, és akkor megbeszéltük, hogy akkor offenzívan fogunk részt venni a csatában. Ugye a 3 Pardus rögtön lövi a leggyengébb tankot, és akkor itt, ha jól emlékszem, hamarosan lesz egy nagyon erős tankcsatánk, aminél meg akarok majd említeni nektek egy olyan dolgot, amit érdemes eljátszani csata közben. De azt majd akkor, hogyha ott tartunk. És akkor itt volt, nagyon kedves volt a ellenfél, azt mondta, hogy az igazi Blitzkrieg-et használjuk mi. Igen. Igen. Tehát nem az volt, hogy menjünk a sunyiba. Na, és akkor megindult a Pershing, ami rögtön mellélő egyet a királytigrisnek. Meg 2 T-34-85, egy igazi tankcsata lett ebből összehozva. És akkor itt azt beszéltük, hogy egy tankot fogunk lőni. Nem most, majd hamarosan. Láthatjátok, hogy egy T-34-ös 85-re fog fókuszálni a tűzerőnk. Láthatjátok, hogy a 3 tank rögtön a T-34-eseket lövi. Hogy még véletlenül sem tudjon elfutni, és akkor váltottunk át a Jacksonra, ugye? Mert azért az nagyobbat sebez. És a Pershing még mindig ott van, és szerintem lekapta a Tigernek, a King Tigernek a életének a 3/4-ét. És még egy Panzer 4 is befutott. Igen, az a Panzer 4 az nagyon aranyos ebben a helyzetben. Igen, itt nem tudom mi volt a gondolat a Azt Zsoltinak. Szerintem az elcsábítja a Churchill-t, amíg a többiek szétszedik, igen. Igen. Hát láthatjátok, hogy azért itt egy elég durva teamwork van. Tehát ez a KT és a Párduc kombináció. Igen, amiről a Phantom Zsolt most éppen hősiesen levált. Igen. Tehát mint a nap hőse, ő előre tört, Igen, és nézzük. majdnem kilőtte a Pershinget. Igen, csak le vagyunk maradva, várjál. Hol tartasz időbe? 28, 12, 13, 14, 15, 16, Várjál. Számoljál? 21, 22, 23, 24, Igen. 25.
26. Igen. Na, benn vagyunk mi is. Gyönyörű Panzerwerfer lövés volt amúgy a brit központra, vagy erre a brit erőre tolt helyőrségre. Igen, azt ott észrevettük, és vagy én vettem észre itt a KT miatt, mondom, azt nagyon szépen meg kéne csípni, mert az a pak nagyon fájt volna nekünk arra a King Tigerre. Láthatjátok, azért még a Scout Car még mindig itt van, és hazakerget még, akit tud. És akkor megtámadja két T-35 a KT-t, és nem kezdik el flankelni. Azért ez is egy butaság volt tőle, hogy megosszák a tűzerejét és a védelmét. Zsolti, Hát azt a Scout Card be is jelölem egy kontrollcsoportba, hogy tudjam követni. Mert az tényleg szép. 15 killel, 3 csillaggal, 29. percbe egy igazi unikumnak számít. igen, az volt a célunk amúgy, hogy ez ilyen felderítő legyen. Ugye. Na de nézzük tovább, ismét összegyűlt egy nagyobb ilyen tankblob. 4 párduc és egy König Tiger. És megindult azért a Zsolti ott azért vitézül küzd a T-34-85 ellen, és egy Josif is itt van. Láthatjátok, hogy az a KT elég megszenvedi most ezt a bátorságot. Igen, Zsolti talán itt, vagy igen, Zsolti talán itt húzásba vitte a királytikrist. Szerintem vérszemet kapott. Vérszemet kapott, igen. És akkor Igen, későn és szól. most egy szép manőver, nagyon szép manőver a párducoktól. Igen, megindultunk. Ilyenkor kéne bekeríteni őket. Igen, csak nem mertem menni előre velük. Tehát, hogy ott még volt egy pak is. Egy igazi tankcsatát, én azért leveszem 1,2. Jó, én is Menetre. lelassítom. Hol tartasz? 19, 20, 21, 22. Jó. Igen, de éppen vége lett a tankcsatának. Ott azt a Josifot még meg akartuk csípni, de hát ugye nem sikerült, azért most már menjünk rendesen, jó? Azért nem Jó, akart, oké. el akartuk kapni azt a Josifot, de nem voltam elég bátor, tehát azért a párducokra betegesen vigyáztam. De mondjuk ez látszik is, hogy már vetkettes az egyik. Ugye itt a T-34-85 meg a Pershing, mert neki ugrott a Dávidnak a King Tigerére, de hát itt van még mindig két párduc, ugye? Igen, meg elfelejtetted a Stuka bombázódat Igen, ebben az esetben, amivel a Stalin tankot azért meg lehetett volna szopatni. igen, de figyeljetek ide, várjál, figyelj, nézd meg itt ezt a javítást, ugye? Itt azért most bekapcsolom a Fagofort. Kicsit beletekerek, mondjuk 3.12-nél ugye kap még egy Stuka bombingot. Mennyinél vagy? 3.18, 31? 31, 22, 23. Pontosan én is ott vagyok. Jó. Hogy Igen. ugye itt lecsaptak a brit bombázók, ugye amit annyira mondtál, hogy nagyon jó. Hát ugye a párducok meg se érzik, és a putyogtatós épületek már lövik is le. Tehát azért veszélyes a OKV ellen ezt használni. Igen, a Scout Card kell, na ilyenkor kell figyelni egy kicsit a Scout Card, mert az lökte le igazából. Azt Igen. hiszem. Az egyiket igen. Tehát amit mondtam, hogy az egyik leghatékonyabb légvédelmi ágyú, két Scout Card. Tehát az hihetetlen, tényleg nagyon keveset látom használni a játékban, de nagyon-nagyon egy alábecsült légvédelmi Igen, felszerelés a Scout Card. Most akarom mondani, hogy amit ugye Attila az előbb mondott, nem olyan régen, egy 3-4 perccel vagy 5-10 perccel ezelőtt, hogy ugye azt a jobboldali flanket azért majd nézzük meg, mert lehet, hogy itt meg is fog valósulni. Itt a Pershing bátran betámadott, tehát már menekül is. Igen. Északon ugye dobálom folyamatosan a fuelt. És még mindig nem indultunk meg, tehát tényleg itt csak egységvigyázásra mentünk. Igen, amit igazából szerintem nagyon jól csináltak. És a játék elejétől kezdve ez szerintem nagyon jól Igen, működött. itt van, nézed ahogy javítják a Pershinget. Látod északon ott repül egy felderítő repülőgép. És jön egy ilyen Stuka bombing, ugye? Aha. Ami ledob egy 50 kg. Szép, de szép! Igen, itt ez volt a Ez célunk, az. hogy azt a Pershinget ott megcsípni. Hát az sikerült. Igen, az szép munka volt. Tehát ilyenkor, hogyha halljátok ezt a Stuka rárepülést, akkor azonnal menekülés minden egységgel. Mindennel mozogni kell. Igen, és akkor még oda még ment egy Panzerwerfer rácsapás is, ott még utoljára, hogy azért teljes legyen az összhang.
Ami ugye megint vet 3-as, 29 kill-lel. Igen, közben az amerikai az elvérzett. Tehát Igen. igazából van neki egy VET 3-as rifle-je, egy VET 3-as majorje, egy mentőautó, és így kb. Ennyi, Igen. még egy De puszta. viszont nem tud lehozni Pershinget, mert ugye a Manpowerrel pazarolt. És most is reinforce-ol, lövész rajt. De hát itt már Pershinget kellett volna hozni, amikor látták, hogy ennyi tankunk van. Ugye, Igen, a lövésszel azzal már nem megy sokat. Tehát igazából itt az amerikaiak szerintem, valamint a szövetségesek, azok feladhatnák. igen, itt látjátok, hogy délen azért itt a IS meg a T-35 len van, a párducok pihennek, tehát vártunk itt a betörésre. Tehát ugye már nem tudtuk mennyi tankjuk van. És akkor én még mellé ugye így dobáltattam a muníciót, ami egy pak 30-at ér, ugye? És akkor bejött még egy Pershing ide. Tehát, de még nem volt itt vége a csatának, tehát bőven előnybe voltak, és megint kaptak egy ilyen rakétás lábcsapást. Meg kell azt mondani, hogy azért ez a T-35 és IS-2-es nem nagyon avatkozott be a harcba. Tehát ott, amikor elveszett két T-35-öt, ott a Stalin úr eléggé elvetemedett a támadástól, tehát hogy önnek azért kiúsztuk a méregfogát, én úgy gondolom, és akkor itt van a Pershing megint. Be is jelölem, hogy tudjam követni. Nézzük azt a Pershinget, Mint hogy a mi lesz Stalker. vele. Nézzük a Pershinget. Itt ugye északon azért már elég szépen le van pucolva, ott van 3 ilyen rakétenwerfer. Ugye azok mind a Pershingre vadásznak, és megindultak a Panzerötök. Tehát íme a északi flank, amit úgy mondott az Attila az előbb, hát az 5 párduc kivéreztet mindent, ahogy látom. Tehát elkapják még ott azt a Pershinget. Igen, ilyenkor jó a mentőautót lőni, mert nagyon lassan készül, épül újra. Igen, és láthatjátok, hogy Igen. még elkapjuk azt a Jackson-t is. Hát igen, és akkor itt jött már a base rape. Igen. És Igen. akkor vége is a videónak. Ugye Tanulságokat, tanulságokat szoktál levonni ilyenkor? Hát most levonunk egyet. Itt láthatjátok, hogy itt az orosz bázison azért 3 pak van. Itt azt beszéltük a Dávidékkal, hogy hát hogyha ezek itt megjelennek, hát akkor ugye a panzerötök bajba lennének. Hát a nagy probléma ugye itt a Stalin úrnál, tehát hogy ez a két T-34, vagy a T-34-85 és az IS-2 nem avatkozott be a harcba egyáltalán. És a párducok simán át tudtak menni északon. Tehát azért azok ott okozhattak volna némi fejfájást, tehát meg ugye rengeteg egységet veszett a szövetséges oldal. De mondom, az a 3 ZIS 3-as azért ott szépen meg tudta volna fordítani a játékot, de hát ez ugye... Igen, az én egy még annyit elmondanék, hogy ami az ellenségnek ebben az esetben a nagyon nagy hiányossága volt, az a taposó aknák, amit amúgy az amerikai is rakhatott volna, a szovjet is rakhatott volna, és a brit is rakhatott volna, pont hogy megelőzze ezeket a manővereiteket. És ami szerintem egy fő tanulság, amit nem érdemes csinálni a Company of Heroes 2-ben, nem érdemes ott ütni az ellenfelet, ahol a legerősebb. Igen. És az amerikaiak, igazából az egész szövetséges oldal végig ezt csinált a középen. Hát próbálták Tehát, szétverni a német oldalt. Tehát hogy ez volt itt a cél. Itt igen, viszont hogyha látod, hogy a támadásból többet vesztesz, mint amit nyersz, akkor egyszerűen csak hagyd abba, ne csináld azt. És ők meg folyton azt csinálták, tehát a közepet próbálták, és ami ráadásul külön szót érdemel, hogy külön próbálták, nem együtt próbálták a közepet. És kevés füstöt használtak, amivel ilyenkor elég jól el lehet választani, vagy elég jól meg lehet osztani a csatateret. Tehát a bal oldalát mondjuk lefüstölöd a frontvonalnak, akkor az már is be kell másszon, vagy egyáltalán teljesen hatástalanná válik, amíg füstben van. Hát de ugye... Ezt az amerikaiak nem használták, holott igazából ez ezzel az új Commanderrel ez 50 muníció. És ilyenkor 50 munícióért megmentesz több száz manpower-t, legalább 400-500 manpower-t, esetleg tankot, szóval még fuel-t is mentesz vele gyakorlatilag, és ezt ők nem használták, és szerintem ez lett a vesztük, hogy
Igen, de Hogy hát ott azért úgy, itt előnyben voltunk mi azzal kapcsolatban, hogy mi beszélgettünk, tehát ők random emberek voltak, ugye, tehát nem nagyon kommunikáltak egymással. igen, ez érződött a játékukon, hogy egyáltalán nem kommunikáltak. Jó dolog sokszor várni közben a Company of Heroes 2-ben, megvárni, amíg az ellenfél, mondjuk a barátod mozog, és akkor vele együtt mozogni összhangban. Ezt nem csinálták a szövetségesek ebben az Igen. esetben. Hát viszont a párducok és a King Tigerek összedolgoztak. Ezt Igen. átadtuk. Nos emberem, köszönjük a videó, hogy megnéztétek a videónkat. Köszönöm szépen Attilának, hogy támogatott a videókészítésben. És Hát remélem nem ez volt az utolsó. így van, bízunk benne, hogy minél többet fogunk csinálni. További szép estét kívánok mindenkinek, és a következő videóban megpróbáljuk bemutatni nektek a két új kommandert. Tehát úgy, hogy én fogok vele játszani, vagy a csapattársaim. Köszönöm szépen még egyszer, hogy Jó néztétek. játékot! Igen, hogy néztek minket. Sziasztok! Te is köszönj el, Ati. Sziasztok, jó játékot!